valaki? Hogy kerültem ide? Valaki! Valaki, ki maga? Ki maga? Azt hiszem éhes vagyok. Én dagadt. Ki korán kell, aranyat le. Ki kéne jutnunk, nem? Szeretem a palacsintát. És te kaptál szórólapot? Szeretem a kék dolgokat. Valahogy mégis ki kellene innen jutnunk. Nem maradhatunk itt örökre. Nem mondod. De van egy ötletem. Mit szólnál, hogy kiássnánk magunkat? 100% pamuttal? Ez nincs kiélezve. Ez is igaz. Akkor mégis hogy jussunk innen? Te Zsolti, ott egy rés az ajtó alatt. Te is arra mondasz, amire én. Azt hiszem igen. Ki kéne ássunk magunkat. Bújjunk át alatta, az egyszerűbb. Igaz, az még egyszer. Menjek ás, menj! Hát nem hittem, hogy tényleg össze. Ez jó ötlet volt. Erre is gondoltunk volna, nem? De. És most mi következik? Hát nem tudod? Menjünk enni! Igaz! Jó ez a fal. Kicsit olyan rágós, nem? Úgy, ahogy a... Te Zsolti, nem kéne elkapnunk a kibezát? Nem tudom. Szép ez az ajtó, az biztos. Akkor menjünk már elkapni a szórólapossal. Rendben. Na,